Az Édes Élet mai adásában Pamela az új lakást szépíti meg, amíg Berki Barcelonában pihen. Csiki, minden spórolni kell, amint csak tudom, mert nem hagyott itthon semmi pénzt a Krisztián. Szia, gyere! Hello, szia! Szia, Durgon volt. Szia, Robert! Szia, Hódi Pamela vagyok, velem beszéltél telefonon. Hoztam egy pár dolgot, amit... Na, itt az asztal, itt meg tudjuk nézni. Fej volt, hiszen azért így az utolsó pillanatban szóltam neki, hogy légy szíves, hogy gyere már és nézd meg a lakást. És hát azért nem is egy pici lakásról van szó, úgyhogy azért ez szerintem egy nagyobb melónak számít. Nagyon kedves tőle szerintem, hogy azért tényleg hamar ott tudott lenni és jött és segített. Figyelj, ide a nappaliba ugyanilyet tudsz mutatni, ami ez. Ilyesmi, nem? Hát igen, a drapoknál kell nyilván keresni. Na, ez. Már mutatom is. Ilyet szeretnék a nappaliba. A hálószobába pedig... milyen színűlik egy hálószobában? A tojássárgát, azt itt vannak ilyesmi a tojássárgán. A gyerekszobában olyat szeretnék. Ja nem is, bocsánat, mert én már múltkor kitaláltam, hogy a gyerekszobában olyan színt szeretnék. Tudnál jönni egy pillanatra? Ilyen színt szeretnék. Ez a szín jobban ki fogja adni ezt a tapétát, mint ez a tojássárga, jól gondolom? Jól gondolod, igen, de színskálából hozzánézünk egy színt, és akkor nyilván... Már jegyeztem is a színet. Színet? Jézusom, színt. Lemérsz valamit esetleg, vagy hát amiről beszéltünk, azt meg kellene mérnünk, igen. Csak az a probléma, hogy lent hagytam a mérőszallagomat. Nem tudom, hogy esetleg van egy... Ne aggódjál, itt minden van. Az nagyon jó. Minden egyes nap mérem magam, mert tudod, fogyózom, és mindig azt mérem, hogy éppen mennyit fogyok. Na, ez nagyon jó. Azért ilyen csak az a baj, hogy mindig ugyanannyit mutat. Azért ilyen pici. Na, hol kezdjük a mérést? Jó, hát akkor kezdhetjük itt most a hálóba is. Most kell, segítsek, hogy meg tudod csinálni egyedül? Hát jó lenne, hogyha segítenél. Gondoltam. Hogyha meg kérlek. Mondjuk induljunk el a sarokból. Na hát induljunk. Hú, 1 méterünk van. Hűha. Az nagyon jó. Jó, akkor még egyet kérek szépen. Csiki, ezt ismered? Jó, köszönöm. Mami. Légy szíves, tedd ide. Hogy? Légy szíves, tedd ide. Bocs, elmenthette a pasin. Ja. Ezt nem tudtam. És a vonási tüneteid most jönnek ki? Ide van zupan, megy magát. Köszönöm. Eddig olyan büszke voltam rá. Még egy magasság kellene nekem. Bocsi. Magasság, itt a Csiki, egy zsiráf. Igen. Mert te nem. Na, te meg még. Jó. Oké, rendben. Hozhatok egy széket ide? Persze, bármit, amit csak szeretnél. 3 nap, megbeszéltük. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük. Szia! Szia!